Az első fél időben gyakorlatilag egyértelmű volt a haladás fölénye, de a másodikban már volt csomó olyan honvéd helyzet, amivel lehetett volna egyenlíteni. Mi az oka, hogy az ilyeneket nem tudják belőni a honvéd játékosok? La primera parte era para haladás. Estaban jugando mejor, tenían el balón más ellos. La segunda parte, honvéd estaba jugando mucho mejor. Tenía sus opciones, pero no ha marcado. ¿Cómo es que no se marca el gol? Cuando llegamos solo adelante del arquero y fallamos dos veces solo, ma es mi culpa porque yo soy el culpable. El equipo en el primer tiempo jugó esperando que nos metieron el gol, lo metieron y después todo se complicó mucho. Es que en este momento tenemos muchos jugadores que no tienen una buena condición, una buena confianza, muchos. Entonces va a ser mucho, muy, muy, muy difícil. Ugye az volt a nehéz megmagyarázni, amikor a játékos ugye már szembeáll a kapussal, és nem tudja kihasználni a helyzetet, de ugye a felelősség és a hiba az igazából az edző. Az edző állítja össze a csapatot. Több olyan játékosunk van, aki nincsen jelen pillanatban megfelelő állapotban. Sajnos nem nézünk most jól ki. Ez van. Nagyon szimpatikus volt, hogy a hétközben visszakozott a múlt heti indulatos nyilatkozata után, viszont beszélte a vezetőkkel arról, hogy jövőre tényleg ő lesz-e még a honvéd vezetőedzője. Entonces era muy simpático que has pedido el perdón de los hinchas después que has dicho lo que has dicho en la tele, después has hablado con los dirigentes de Honvéd sobre tu futuro. No es un asunto importante, ahora a mí me interesa terminar esta temporada bien, hacerlo de una forma mejor de hoy. Y tratar de darle algunas satisfacciones a los nuestros hinchas porque no creo que se merecen de ver un partido como han visto en la primera parte. Nem is az ő jövője a fontos talán, hanem ugye az, hogy megnézzük, hogy hány mérkőzés van még hátra, és ki kéne szolgálni a közönségünket, mert ők nem azt érdemlik, hogy ilyen mérkőzéseket lássanak, tehát most már a szurkolókért kell küzdenünk a hátra levő meccseken, ez a fontos. Köszönöm szépen, további sok sikert kívánok. És természetesen érkezik Hartner Tamás is, akinek gratulálok. Nem csak azért, mert győztek, hanem azért, mert ahogy Illés Béla mondta a szünetben, az idei egyik legjobb játékot láthatta a közönség. Ön is így gondolta, hogy ez volt eddig a legjobb játék? Azt lehet mondani, hogy 70 percig szenzációsan játszottunk. Ehhez kellett egy jó honvéd is, ők is jól futballoztak. Lüktetett a pálya, mind a két csapat támadólag lépett fel. Voltak támadások, voltak rágyorsítások. Úgyhogy én nagyon büszke vagyok a csapatra, meg hát a közönségünkre, óriási közönségünk volt ma. Egyet sajnálok, hogy a végén a honvéd tudott két zicsert kialakítani. Ez nem volt benne a mai mérkőzésben, de nagyon-nagyon gratulálok a csapatomnak, mert így fel tudtunk lépni a harmadik helyre, amit azt hiszem, hogy a csapat maximálisan megérdemel, és hát egy nagyon parád és jó játékkal. Mennyire reális ez a harmadik hely ebben a mezőnyben az NB1 végén, ha a szezon végét néz? Én azt mondom, hogy a csapatom hozzáállása miatt reális, a játékos állományunk azért én szerintem ezt nem predesztálja, ennek ellenére mindent meg fogunk tenni, hogy minél előbb végezzünk a bajnokságban. Ugye ez az a játékos állomány, amely gyakorlatilag kizárólag magyar játékosokból áll. Kérdeztük Illés Bélát, hogy ki az, akire a következő években figyelhetünk, ő nem mondott nevet, de akkor ezek szerint Medgyes és Németh Márió lehet az, akire később épülhet a haladás? Hát a Márió már bizonyított többször, a kis Medgyes most kezdi utolérni magát, én úgy érzem, hogy most már kezd olyan fizikai állapotban lenni, hogy egyre többet tudjuk majd játszatni. Mind a ketten nagyon-nagyon nagy tehetségek, én remélem, hogy hasonló meg fognak indulni, mint a Radó Andris annak idején. Mi kell ahhoz, hogy mondjuk még 10 percnél többet kaphassanak egy-egy NB1-es meccsen? Hát ezt a rutin, meg hát az, hogy én betegyem őket, egyértelműen az, meg hát kiszorítsák az idősebb játékosokat, mert nincsenek könnyű helyzetben, azt hozzáteszem, mert van egy szenzációs Halmosim a Medgyes előtt, most a Repka is nagyon jól játszott, meg hát a Mário előtt van egy nagyon jó Nagy Gabi, de hát egyre többet fogjuk őket játszatni, aztán majd egyszer átveszik a helyüket. Eljátszott már a gondolattal, hogy jövőre az Európa Ligában indulnak esetleg? Nem, mi most készülünk, most ünnepelünk,
és készülünk a Kaposvár ellen idegenbeli mérkőzésre. Szülinapi parti lesz a két gólos Repko Ádám tiszteletére? Nem, de meg fogjuk ünnepelni biztos. Hogyan ünnepelnek ilyenkor, amikor egy ilyen győzelem jön, de hát nyilván neki kell kezdeni a következő heti munkának, akkor mennyire van lehetőség? Hát most nagyon rövid, mert hát ugye szombaton fogunk játszani. Hát itt a csapattal egy kicsit együtt leszünk, utána a játékosok elmehetnek egyet szórakozni. Térjünk még vissza az előző hétre, hiszen ugye több játékos is a válogatottban, illetve az U19-es válogatottban volt érdekelt. Mekkora kihívás volt ilyen feltételek mellett összerakni ezt a játékot, hiszen azért az látszott, hogy elég összeszokottan játszanak mégis a srácok. Hát ezt a játékot én úgy érzem, hogy ha mert most már jó a pályánk, ha jó a pályánk, azért általában tudjuk játszani. Kihívás volt, mert a hét elején nem voltak itt, ennek ellenére óriásira feldobta, főleg egy nagy Gabit lehetett látni, hogy milyen játékot produkált, hogy meghívták a válogatottba. Ezt a játékosai mindig nagyon örömmel mennek az utánpótlásba és a felnőtt válogatottba is, úgyhogy mindig külön plusz motivációval jönnek haza. Ezáltal azért könnyebb a dolgunk.